Sok szeretettel köszöntök mindenkit Barcelonából. Az Ulefone standján tartózkodom éppen, és a kezemben van egy egészen különleges Ulefone telefon, ami a ROG One széria legújabb tagja lesz, mert ez még csak egy engineering prototype, vagyis ez még egy prototípus. X-Snap 7 Pro a neve, és attól különleges, hogy a hátulján látjátok, van itt egy nagy ilyen négyzet alakú kamera szigetszerű, amit ki lehet venni, tehát ezt az egész modult ki tudod venni belőle, és akkor ez egy akciókamera, és a telefontól távol is tud működni. Wi-Fi Direct-tel kapcsolódik a telefon magához a kamerához. Amikor a telefonban benne ül a kamera, akkor ugye a telefon tölti ezt a kamerát. Amikor kivesszük, akkor ugye van egy üzemidő, amiről még egyelőre nem nyilatkozott az Ulefonon mennyi, de ezzel a kis kamerával telefontól függetlenül is lehet készíteni fotókat és videókat, ugye a telefonos szoftvert kell hozzá használni. Ha ettől eltekintünk, akkor ez egy ütésálló Ulefone telefon, 6,67 hüvelykes kijelzője van, ami egy AMOLED kijelző, 120 Hz-es, van benne egy MediaTek Dimensity 8400-as chipset, 12 GB RAM és 512 GB belső tárhely. Ezen kívül, amit még lehet róla mondani, hogy ez egy annyira érezni, hogy prototípus, hogy nem is nagyon működik minden funkció, de hogy ez egy Android 16-os rendszer, 9000 mAh az akkumulátor, 45 wattos a töltési sebesség Type-C-n, és amit még érdemes elmondani, hogy már eSIM támogatás is van benne, ez nem volt eddig a Strapa készülékekre kifejezetten jellemző. Egyébként látjátok, hogy összeszerelési minőség szempontjából, meg design szempontjából hozza a standard Ulefone formanyvilágot, tehát hogy nincs benne semmi különös, tetején van infraport, szóval hogy van rajta programozható gomb, tehát hogy egy pár ilyen aprósággal még megtolták, de igazából ennek az egész készüléknek ez a hátsó kamera, a kivehető kamera a lényege, és ettől várja az Ulefone azt, hogy ez és itt egy olyan termék lesz a ROG One szériából, mint amilyen ugye a tavaly bemutatott cserélhető aksis Strapa telefon, ami különleges, ami valami újat mutat, és ami talán bizonyos emberek számára hasznos lesz. Nyilván a sikerét nagyban fogja befolyásolni, hogy ez milyen minőségű lesz ez az akciókamera, illetve hogy mennyibe fog kerülni, és még hát egyiket sem tudjuk megállapítani, mert ugye ez még csak egy prototípus, lehet, hogy nem is a végleges szenzor és nem is a végleges lencse van benne, és ugye az áráról sem tudnak még nyilatkozni, szóval ez egy ilyen tech demo egyelőre, de mindenképpen egy végleges terméket szeretnének belőle készíteni. Szóval ez az Ulefone X-Snap 7 Pro, az Ulefone újdonsága a Barcelonai Mobile World Congressen, egy érdekes termék, aztán majd, hogy mennyire lesz életképes, az majd akkor derül ki, amikor piacra is kerül, és tudjuk majd tesztelni. Köszönöm szépen a figyelmet, ha úgy érzed, hogy ez egy hasznos videó volt, akkor iratkozz fel, ha pedig még hasonlókat szeretnél látni ezen a csatornán, akkor is iratkozz fel, ha pedig ezt úgy nézted, hogy már fel vagy iratkozva, akkor köszönöm a kitartó figyelmedet, találkozom nagyon hamarosan egy következő videóban, sziasztok!